Nagy szeretettel és tisztelettel üdvözlök mindenkit, hiszen egy olyan új autót hoztunk el önöknek, amelyben a vadonatúj európai formatervezés és a japán csúcs technológia ölt testet, ez pedig nem más, mint a vadonatúj Toyota Avensis. Három szó, a Toyota Optimal Drive. Igazából ez az a filozófia, amely az új Toyota Avensis-t a világra segítette. A Toyota Optimal Drive igazából azt jelenti, hogy az autó mérete optimálisabb, a fogyasztás csökkent, illetve maga a felhasznált anyagok, illetve a különböző karosszéria formák egyes elemei kompatibilisek maradtak egymással, és nincsen szükség többféle részegység legyártására. Hogy csak egy apró példát mutassak, a kombi és a jelen bemutatott szedán karosszéria nagymértékben megegyezik, hiszen a vadonatúj tervezésű hátsó lámpák, illetve a lökhárítók teljes mértékben kompatibilisek egymással, ezáltal önöknek, a vevőknek is sokkal kedvezőbb költségeket jelentenek. Az autó csomagtere is megnövekedett, hiszen mostantól már 540 liternyi podgyásztérrel gazdálkodhatunk, illetve hogyha tovább haladunk az autó mentén, láthatjuk, hogy igencsak megválasodott, hiszen igyekeztek az új Toyota Avensis esetében kihangsúlyozni a sportosságot, és igyekeznek egy másik vásárlóközönséget is megszólítani, hiszen általában a Toyota vásárlóról él az a sztereotípia, hogy valószínűleg idősebb és már családos ember. De ezzel az autóval viszont már szeretnének egy fiatalabb réteget is megszólítani. Mi sem bizonyítja ezt jobban, hogy sportos hangvételű, az oldalán megtalálható díszítés, illetve sokkal sportosabbra és dinamikusabbra cserélődtek a kilincsek, illetve láthatjuk a vadonatúj már Lexusokra hajazó gyönyörű új visszapillantó tükröt. További újításokat fedezhetünk fel az autó orrát megvizsgálva, hiszen láthatunk hatalmas méretűre megnyújtott fényszórókat, illetve új tervezésű, szép lökhárítót, egy szépen mosolygós formára rajzolt hűtőmaszkot, sok krómbetéttel, illetve vadonatúj technikát a motortérben. Új benzinmotorok kerültek bevezetésre, melyek már az úgynevezett Valvematic szelepvezérlési technikát használják, tehát a korábbi VVTi technikához képest már nem csak a szelepnyitási időket, hanem szívó oldalon a szelepnyitás mértékét is képesek szabályozni, gyakorlatilag így feleslegessé válik a pillangószelep. If I talk to God, He'd tell me why. There's something going on. Dark people walking by. This morning is the day after the next. Escape my only dream, 'cause I'm the only one again. A motorpalettán megtalálhatjuk az 1.6-os, illetve az 1.8-as Valvematic benzinmotorokat, melyek eredeti japán gyártmányúak, valamint a dízelmotorok a 2000-es és a 2200 köbcentis agregátok formájában jelennek meg, melyek már Euro 5-ös környezetvédelmi szabvány szerint működnek, így nem érvényes rájuk a smogriadó. A nagyobbik benzinmotor esetében választhatóvá válik a teljesen új fejlesztésű, fokozatmentes CVT automataváltó, mely kézi üzemmódban 7 sebességes automata módjára képes dolgozni, illetve ilyenkor a kormányról is kapcsolható. A 2200 köbcentis dízelmotor esetében pedig szintén elérhetővé válik egy hagyományos 6 fokozatú automataváltó, melyben intelligens algoritmus dolgozza ki a váltási gyakoriságot, és az az érdekessége, hogy visszaváltáskor egy picin gázfröccsel segíti a mechanizmus működését, és ezáltal ez a világ leggyorsabban visszakapcsoló automatikus váltóműve.
Az extra lista szintén kibővült, megtalálhatjuk az adaptív kanyarfényszórókat, az ütközés előtti biztonsági rendszert, az adaptív távolságtartó tempomatot, mely akár állóra is képes fékezni az autót, valamint a vészkormány rásegítő rendszert, mely segít elkerülni a kínos helyzeteket az úton, illetve találhatunk még sávelhagyásra figyelmeztető rendszer, tolatókamerát, és minden egyes Avensis modell esetében a jármű stabilitás vezérlő, vagyis a VSC Plus teljes mértékben széria. A tesztautó 1.8-as Wellmatic benzinmotorja 147 lóerőt és 180 Nm forgatónyomatékot biztosít a vezető számára, a vadonatúj Toyota Avensis alaplistára 5.285.000 forint.